Sziasztok, én Barnes vagyok, és itt van velem Greg, Sziasztok! és itt vagyunk a... Venomcrafton. Igen, Azt hiszem. ez Igen. egy Minecraft Az IP szerver. ott, az IP ott lesz majd a leírásban, hogyha Barnes B megint el nem felejtét, vagy ilyenben. Vizsnyai Kristóf. Jó, na, Emberek jár. akkor szerintem kéne elmenni bányába. Kivágom a fákat, és van három sapling. Van három. Ez az ember már innen ez. Én elmegyek bányába, oké? De gyere, Barnes! Várjál, pillanat, tépézzek? Várjál, csak beállítom ezt az otthonom. Ne, hát itt vagyok a házban, csak kivágtam a fát, Várjál. és van három sapling. Három, érted? Három. Ja, kidobott. Egy Jaj, hát pillanat. jó, mindenkit kidob. Ja, hát ez téged is De kidobott. ott van valami Vazsnai Kristóf, vagy valami ilyesmi. Na, hello, ott vagy ki. Várjál. Itt vagyok, sziasztok. Egy pillanat. Na, itt vagyunk. Ó, ez ki? Ez ki? Egy ember. Hol? Valaki itt ugrált, meg mindenféle hülyeséget csinált itt. Na, De én bezártam az ajtót, és így nem tudott kimenni, és az itt. ott van a Na, házunk ott mögött. van, itt van házban. Na, menjél Hogy? ki. Visszamenjél. Azt a chestedbe. Ugye nem tud belenyúlni a chestbe, levédted? Nem tudom. Nem, biztos nem tud, csak a... Nyilván innen el a... Dehogy nem fogynak a cuccok. Vagy nem? Nem fogy. Azt én nem veszem ki, nem fogynak. Mindenben van, amit. Menjél már innen, te. Itt Google nekünk, hallod. Itt Figyelj. Google. Menjél már innen, te. Hogy is hívnak? Mi a... Vizsnyai Kristóf. Ha majd látod Nézd ezt bele a most a videót, chest- akkor... Mi van? Nézd be! Megint kivett valamit. Mi a franc? Várjál! Ez lop. Most te teszel bele cuccokat, ugye? Tudom. Én kiveszek belőle Gyere. mindent, mert félek. Én is. Én ezt én szereztem meg. Ugye, hogy a piú nálad van? Nem, biztos nem tudja. Várjál, ne nyissuk ki? Ki tudja elnyitni, mert akkor kinyílik, nem? Hát, biztos. Hát akkor mi látjuk, hogy kinyílik. Köszi. Mi van? Akkor, hát ott vettünk. Na jó, tegyük vissza, ez egy hülyeség. Erre nem menjen ma a videó. Na, Na jó, szia te, Vizsnyai Kristóf. Én megyek hát bányába. add ezért magot. De ő... Jó, én meg itt olyan tevékenykedek. Jó, adok neked egy Jó, klét, tényleg. aztán két Van. klét, aztán legyél boldog vele. És te szedted fel. Warp bánya. Igen. Vagy írd be, hogy per warp simul. Még veszed a videót? Persze. Ja, hát akkor Warp, és itt banya. Ja, szépítgettem a házat. warp, banya. Warpolok banyára. Mert nincs Banya. ékezet, banya. Ó, itt van Menjek ki. Itt van a Steve-eknek olyan vicces arcuk van, nem? Ja. Mi? Ki tudja nyitni? Igen, mert még Mit nem annyit? védtük le. Szedek követ. Várjál. Ojaj, valami megsebzett. Segíts. Igen, nekem is levédeni. Hogy kell levédeni? Az Ja, tényleg, ha most nem tudnánk meg, akkor kommentbe írjátok már oda, hogy kell levédeni. Megírtam. Mi a... Alszik az ágyamban. Alszik az Áhá. ágyamban. Itt alszik az ágyamban. Na, visszamenjél, komoly. Ugrálok a hasán. Ez meg az embereket itt az embereknek ugrálok a hasán, nézd. Nézd, a fején is ugrálok. Na, Na jó. ennyi Melyik? innen. Most meg... Fú, ez meg akar erőszakolni, szexuális erőszakol. Szexuális erőszak. De ez komolyan itt alszik a mi ágyunkban. Ez jó.
Most meg mellé feküdt és utána vissza. Na, most Megyek haza és ellátom a baját. nézd! Na gyere ide, te vajisnyai vagy, hogy hívják. Most a tárgyadban alszik, tárgyadban aludt! Tárgyadban... Én is... Mi tűnjél már én? De mi ez nekem mellette? Most... Haha. Haha. Befeküdtem. Fúj, most rajtad lépk. Fúj! Hogyha belefeküdök, akkor lépj meg. Honnan? Jó. Ó, felvette az ágat. Basszus. Mert nincs levédve. Hogy kell levédeni? Ezt is mindjárt Add kiüti. vissza. Befeküdt. Most ugrálok a hasán. Add vissza. Gyorsan fölveszem, hogy az enyém Add, legyen. kösz. Add vissza, te. Kösz. Már visszaadta, itt van a kezemben. És most itt marad, érted? Itt. Ez a jogos helye. Várjál, menj ki. Menj ki a csillagba. Menj ki. Úgy, jó. Menj ki. Csuk be, jó. Éljen. Ki vagy zárva? Ha. Ha. Hát ennek a videónak inkább ilyen baromkodás lesz a neve. Várjál, set home. Ó, jó, itt fogok spawnolni. Per set. Jaj. Set home, és beírod, hogy per home, és akkor ott lesz. Haha, most itt van. Csuk vissza! Nem igaz. Vaj. Menjél ki. Vissza, oda ki. Az ajtó nyitva áll. Na, Ez amikor menjél olyan, ki. mint a apánál Haha. megyek De a ház. elvitte az És ágyat. akkor- Nála van az ágy. Miért? Na, adja vissza. Segélyre csapok neki. Jaj. Segélyre csapok neki. Elvitte az Az már ágyunk. többet visszalegyen. Elvitte az ágyunkat. És én... Na, csináljuk csak meg azt a régi. Várjál. Ver. Admin. Várjál, admin. Ellopta. Vagy várj. Akkor ellopták Az ágyunk. az ágyam, jó? Azt írom, hogy az ágyam vagy. Mi ágyunk. Basszus, írtam egy kérdőjelet. Itt van. Adja Segélyre ide, csapod adjad. neki. Segélyre. Itt van. Én vettem fel. Ne, bejön. Szia. De ki tudja nyitni? De várjál, ezt nézzük. De jó buli. Nyikorog az ajtó. Aj már! Rohadt ajtót, ő nem bírja már. Segélyre, na, nekem most tedd be. Segélyre csapok. Segélyre csapok. De ő szerintem ő annyira vonatkozik, mint mi. Jó. Na, én eszem. Honnan van kenyér? Videózzal te. És nem... Honnan van kenyér? Mi van? Honnan van kenyér? Nem. Mi beleugrott a tesztünkbe? Jaj, ezek a húsiból. Én meg a kenyeret megeszem. Nyam. Nézd, hogy eszem. Nézd, nyam. Várjál, ezt nézd meg F5-be, hogy eszel. Nézd meg F5-be, hogy eszel. Mikor szembe van veled. Tudom, hogy eszel. Ilyen nyújtott kézzel. Ilyen fura. És igen, mint hogyha ilyen 2 méteres Kérnék. fejed lenne és elér addig a szám. Menjen már ki! Ja, franca. Ez barátkozni akar. Szólni kell neki, hogy ez nem az óvoda. Írjuk ki, Várjál, hogy van egy ötletem. Mi? Óvi gyerek vigyázás.
Óránként 1 forint. És innen nyújtogatjuk rá a nyelvünk. Várjál. Digga, add vissza a lépcs. Hopsz. Hol vagy? Ne! Mi emberét már nekijedek a... Tökös lapénnek már. Hopp. Itt van ez. Jézusom, te itt lebegsz. Na itt vagyok. Menjél már ki innen, te vizsnyai Kristóf. Oda Temeted kell, be oda az kell. ajtónkat? Ez az idegesítő. Az ajtó nyitva áll. Nem föl. Na, ennyi segélyre csapok neki. Mit csinál? Mit csinál? Várjál? Nem lehet kitolni? Na, menjél ki. Toljuk ki, csuk be! De ki tudja nyitni? Ja, tudom, hogyan kell lezárni, persze. Adj egy falapátot. Falapát. Hát felszólt falapát. Mit csinálsz? Levédem a házunk. Csak nem mukszik. Jó, de nekem most már ebből elegem van. Mit De ezt akar meg? írtam. Istenem, hogy itt ugrál meg, itt meg segélyre csaptam már eleget, meg itt. Ez az arcába. Tűnjél el. Szegény most. Most Es. sír. Miért? Magába roskad. Na. Nem tudom. Hogy nem tudom, és még smiley-kat is ír. Nézd, itt ugrál az ajtó előtt. Nézd ki, ott ugrál az Aha. ajtó előtt. De be Nem. tud jönni. Ez így nem jó. Menjél. Hozzáadjam a... De... Mindent ki tud venni. Ez így nem fair. Ez így nem fair cool. Lezáráshoz C private ajtó. Ajtót kell beírni. Nem tudom, hát most... Hát ez... Tűnnek el a cuccok a ládából. Most már nem tudja Hát ott. kinyitni. De... Most Aj, én sem tudom kinyitni. Ez nektek, ha? Ezt add csináld vissza. kérlek vissza. Nem. Jó, én lopkodtam ki a cuccokat. Akkor Csak azért. maradjon is nálad. Te meg add Gyerek! vissza. De Barney, kérlek, csináld vissza. Nem, mert ő kinyitja és elviszi majd, ha kitűnik. Nem, én vettem ki a cuccokat. Na, kérlek! Na most kinyitom és nem... És most ti nem tudjátok kinyitni az ajtót sem. Majd De utána... kérlek, Jó van, Barney. na majd, de Istenem! Tűnjön Korrekt. innen! Jó, amíg... Mindjárt már, Istenem. És miért nem bír elmenni? Menj innen! Ki is dobott valami 3 warning miatt. Vágál. Aj, de menjen már ki innen. Most már csak én tudom kezelni a ládát. Fú, de idegesítő. Idegesítő. Itt, várjál. Üst szétadtam a csesztet és elmegyek. Hogy kiessenek belőle a cuccok. Elveszem a cuccokat és kiütöm, tessék. Kiütöm alattad. De akkor a chestet el fogja vinni. És ponton. A kezében van a chest. Nem baj. Elvitte a chestet. Kraftolunk újat. Most elmegy a Szuper. chest. Elment a...
Na most adj hozzá kérlek engem. Csak írd be, hogy C-mod, Greg 3303 és üss rá. Jó van, nem Csak C-mód, egyáltalán nem C-mód. De úgy adtalak téged is hozzá a chestemhez. A másik Neoncrafton. Igen, csak ez itt más. Szerintem meg úgy... Bebágolt nekem. Te mit látsz? Mit csinálok én? Ugrálsz. De miért? Jó van. De azt sem tudok kivenni, kérlek! Barni. Várjál már! Na most ki tudom nyitni a chestet. Ki tudom nyitni a chestet. Igen, és most is? Most is. Oké, rendben. De az ajtót is akkor csinálod újra. Jó van. Akkor újra lerakom az ajtót. Na de hogyan kell megcsinálni, hogy mi tudjuk kinyitni, hogy azt, hogy én lerakom? C-mod. C-mod. Nem csak azok tudják kinyitni, akik a szerverhez hozzá vannak adva. A szerverhez? Jó. Nem a szerverhez, a teleket. C-mód és a neved. Ilyen nincsen. Akkor hagyjuk csak így, simán. De be tudnak jönni. De nem baj. Nem baj, a chestet úgyse tudják kinyitni, vagy feljelentjük őket, és az admin kibanolja, úgyhogy nekünk mindegy, nem? Jó, hát akkor és szerintem ennyi lett volna az első rész. Én Barnes voltam, és velem tartott Greg. Sziasztok!